Sziasztok, Király Gábor vagyok, nézzétek ti is a Zeneshow TV-t. Egy utolsó kérdés csak a fölött esik, hogy pontosan mennyi pénzt követelt ez a cég? How much money is BTC actually? 130? 138. Yeah, we get a little help from them. It's 138. 138. Egy kis segítséget kaptunk itt az ügyvezető volt, az ügyvezető kisasszonytól. 138 000 euró egész pontosan ennek a BTC-nek a követelése. Plusz ugye interest, plusz nyilván ez a késedelmi kamatokkal és az egyéb költségekkel növelve. Köszönöm szépen. Az egy 40 millió forint fölötti összeg. Elnézést, Balázs nem szépen, hogy visszatérnék az első kérdéshez. Mindegy olyan nagy üzletem velünk az elnök úr, de ha veszek egy 20 forintos KFT-t, akkor is megnézem, hogy kinek tartozom, kinek nem érzed a saját csapdájába sétált be ezzel? But if I buy a company, for sure I do a due diligence. So don't you feel that it was your mistake to buy it? I think I heard it before. I think one. Korábban már mondták ezt neki. And I think the main reason, with the due diligence, you cannot prevent this, because at the due diligence, it's not there. Azt mondja, hogy egy átvilágításnál, ugye ő elég tapasztalt és több céget átvilágított már, azt mondja, hogy azért nem derült volna ki szerinte, mert hogy ezek a követelések nagy része ugye vagy nem volt akkor még, vagy pedig ugye ott volt, de hát az okirat az nem valós. Tehát egy átvilágítás során sem lehetett volna erre rájönni. És ezt meg tudom erősíteni, hiszen nagyon sok esetben van olyan például, hogy 2 szerződés van. Tehát valami be van állítva abba az üzletrész adásvételibe, és az látszik egyébként, azt nem tagadja ő sem. Tehát van olyan követelés, ami szerepel ebben a mellékletben, csak később ugye előkerül egy másik szerződés, ami alapján kiderül, hogy az valótlan. Ugye, ezek a dokumentumok, azért volt nehéz, ezt én magam is meg tudom állapítani, elég rendszertelenül voltak kezelve ezek a dokumentumok, és van, ami például itt az alaksorból került elő. Eredeti természetesen, tehát eredeti dokumentumról beszélünk. Ez nem látszik egy átvilágításnál, erre nem lehet felkészülni. Viszont ehhez kapcsolatban egyetlen egy kérdés. Angliától kezdve talán most már Olaszországon át is vannak újjai. Normális dolog, hogy teljesen zűrzavaros offshore cégektől vásárol. Is it normal that you buy football clubs from offshore companies? Volt a család praxisában akár csak hasonló, nem ilyen, csak valamelyest hasonló. In your history ever happened this scandal? No. No, it's not normal that we buy from offshore companies. However, nem normális, bocsánat, sorry, nem normális, hogy offshore cégektől vásárolunk. When also it was a last minute change because we were going to buy from City Budapest, which is a El kell Hungarian mondani, company. hogy egyébként végig a megállapodások során ez egy magyar cégnek a tulajdonában volt, tehát ez egyébként a céghívónatból látszik, City Budapest ZRT, tehát egy abszolút Magyarországon működő bejegyzett ZRT-től volt ez. Pár nappal a vétel előtt történt meg egyébként a tulajdonos változás, tehát a októberben, tényleg talán azt hiszem, hogy nem is egy héten belül az előző tulajdonos eladta egy offshore cégnek. Ez nem volt gyanús nála az ügyet? Wasn't suspicious for you? He, like I say, he's good at what he does. He had a perfectly good explanation for it. Basically, he said that, or his reasoning was that I purchased the club a while ago for 4 million euro, and if I now have to sell it for 1 euro, I have to take in my books the 4 million euro loss, write it down, write it off, and that's going to cost me a lot of taxes. So if I can sell it for 4 million to my offshore company and you buy it from there, we were thinking we have the 4.5 million guarantee, so what is the problem? Ugye az volt erre a magyarázata az eladónak, hogy ő ezt korábban 4 millió euró összegért vásárolta ezt a klubot, és ügyvédként csak azért mosolyogtam, mert azért ez lehet, hogy nem teljesen így volt, de mindenesetre a magyarázat ez volt, hogy 4 millió euróért vásárolta, és hogyha 1 euróért adja el, akkor nagyon jelentős veszteség keletkezik, ami miatt nagy adófizetési kötelezettsége keletkezik. Ez volt a magyarázat. Ez az üzleti életben egyébként nem egy szokatlan dolog, tehát azért ezzel már találkoztak, hogy mondjuk adócsökkentési célból egyébként
hirtelen egy tulajdonosváltás egy másik tulajdonostól vásárolják meg. Kamerák mögött valakinek van kérdése? Ha nincs, akkor a van? Várj. Lenne 3 kérdésem. 3 questions here. Tolnai Magyar Televízió, Magyar Rádió. Itt beszéltünk, vagy hát beszélt a tulajdonos úr a levezetés végén, hogy mindenhol tulajdonképpen Tolnai Sándorhoz lyukadtunk ki. Viszont szerkesztőségi információink szerint a Tolnai Sándorhoz kapcsolódó körben Roderick Duchatelet neve is felmerült az ő édesapjáé, vagy ezt meg tudja erősíteni, vagy cáfolni? Ez csak hogy értsem, hogy le tudjam fordítani, ez mit jelent, hogy a Tolnai Sándorhoz kapcsolódó körben felmerült a neve? Kapcsolatban állt. Szóval ez a kérdés, hogy kapcsolatban állt az édesapja? Yeah, because in former articles, Tolnai and Chase is claiming that your father was involved and he had a relation connected to Tolnai personally. I don't understand the question, but something like this. Is it true? They were involved in the past because my father was involved in Sintrada at that time, and they purchased quite a few players, so they did know each other. It's also through my father that was put in touch with Tolnai. He was also there in the first meeting. However, according to my knowledge, that's where it ends, the collaboration. Korábban tehát olyan üzleti kapcsolatban voltak, Centröden, egy belga cégnek volt a tulajdonosa az édesapja, és játékosokat vásárolt az Újpesttől, tehát több alkalommal is, és az első megállapodás, tehát amikor a Tolnai felajánlotta megvásárlásra az üzletet, úgy emlékszik, hogy talán akkor először is utoljára az édesapja jelen volt, tehát hogy összehozza a két felet, de egyébként további kapcsolatról. Korábban arról nem lehetett tudomása. He gave a loan at a certain point as well. To the company? My father gave a loan to the club at a certain point. Azt mondja, hogy még kölcsönt, ő úgy tudja, de ebben nem bizonytalan, hogy talán kölcsönt is nyújtott a klubnak. But this is, for me, it's not de ő nem tudja, mert hiszen nem volt bevonva ebbe az üzletbe. I was not involved in this thing, so I heard, I think afterwards. Talán utána mondta az édesapja, hogy ő korábban nyújtott kölcsön, de ő személy szerint, tehát ő, mint mostani tulajdonos, ő nem tudott ezekről. So the question is, én megértettem, if your father had a connection with Tolnai, he was not aware of the situation, that what is happening? He was not aware of the situation. Természetesen nem fogalma se volt, hogy mi történt. Basically, he had rather correct experiences if we talk about the player purchasing, and I think it's part of why we were in good faith, that we purchased players and everything was in a correct manner. Sőt, épp ellenkezőleg a játékos vásárlások során nagyon korrekt üzleti magatartással találkozott a Tolnai részéről, tehát ezért kialakult egy bizalom egyébként benne, és ezért merte a fiának ajánlani ezt az üzletet. What I understand, but again, it wasn't me. So is that after these players came, then he came to loan some money because there's a problem. And then with this money he gave, and then he says, okay, but then I want to guarantee the guarantee of a potential next player because he had good experience with the Hungarian players that he got. Tehát azt mondja, hogy talán arról van tudomása, de ezt is utólag mondta az édesapja, hogy ennyi volt a kapcsolat, hogy amikor létrejöttek ezek a játékos vásárlási üzletek, és utána kölcsönt kértek tőle, akkor ő csak annyit kért, hogy a kölcsönnyújtás fejében természetesen hogy visszakéri, de hogy a játékosokon rajta tartassa a szemét, és esetlegesen akár elővásárlási joga lehessen a játékosokra. Tehát, hogy őt előnybe részesítsék később. Ennyi lehetett az üzleti kapcsolat. A második kérdésem, hogy itt a second question. A sajtótájékoztató elején említette, hogy polgármester úr telefonált önnek egy fél sikerről. Ez pontosan mit jelent? Miről tárgyalt a polgármester úr az vezetőjében? So what does it exactly means? Because they are, a klub számára, what it means for the club. Fizetni fog azért, hogy életben maradjon a klub, vagy you will pay? A licenc átadásról folyt ez a tárgyalás? You will pay for the club to keep the club alive, or was it about the new company? I think it's in part 2. A második, meg fogja válaszolni, mindjárt kezdi a második részt, hogy mi lesz a klubbal, és azt mondja, hogy ez nyilván ehhez kapcsolódik. Tehát a klub jövőjéhez. Nincs még ehhez a kérdéskörhöz visszatérve. A Tolnai Sándor nyilatkozatában többet is állít, nem tudok éppen hol jelent meg az a nyilatkozata, hogy 2006-tól
az édesapjának érdekeltsége volt a klubban, és mindenről tudott tudnia kellett, and he knows, he must know everything what happened in the club. Can you just make it sure, or can you just I think you can look at the registry, because they use it in a claim also, that he says, but you know. Ez, azt mondja, ez egy kitaláció. Meg kell nézni a cégkivonatot, soha nem. Tehát nyilván azt mondta, hogy ha bármilyen tulajdonosi szerepe lett volna, akkor az első lett volna, hogy hivatalosan bejegyezteti magát. Egyébként hozzátette, hogy ez már elhangzott itt, hogy a korábbi tulajdonossal szemben pereket indított a mostani tulajdonos, amiket egyébként megnyert. Abban a perben például védekezésképp ezt már felhasználták, tehát ezt már mondták, hogy az ő édesapja tulajdonos volt, ezt a bíróság elvetette. Tehát ez nem igazolható, és azt mondja, hogy ezt ő tagadja. Az első résszel kapcsolatban nincs több kérdés, akkor szerintem haladjunk tovább a jelenre és a jövőre. A jövőre, yeah, it should go to the future. Do you want sandwich break now or after? Kívánnak valami szünet, vagy menjünk? Keep going. It will be long, yeah. Want to go? Huh? Okay. So the sandwiches after then. The way forward. Small resume. We actually have 42, give or take a few lawsuits. Liquidation imminent. I repeat, today the judge may have decided, or one of the judges, to pick up the file and declare us bankrupt. Also Monday they can do it, and they could have done it yesterday, but I don't think they did. Our supporters are on strike. We are at the 11th position, which is not why we are here. And we have near to no revenue, not from anything basically. And we are not supported by certain people in MLS. We have people that are supporting us, but for sure certain people are not supporting us. I would like to say that MLS, it has the word Magyar and labdarúgó. It means you are football. That is your job. You are the boss of Hungarian football, MLS. You are nobody else. You are the boss of Hungarian football. Your job is to increase or to work for increasing Hungarian football. That is your job, nothing else. Ami a mostani helyzetünket illeti, és a negatívabb dolgokkal kezdte. Ugye a szurkolók egy csoportja jelenleg nem támogatja a csapatot, nem az összes szurkoló szerencsére. A csapat jelenleg a 11. helyen áll, nyilván nem ezért jött Magyarországra, hogy egy 11. helyezett csapatot építsen. Gyakorlatilag közel állunk ahhoz, hogy nincsen semmiféle bevételünk, és a labdarúgó szövetség támogatását sem igazán érezzük. Itt felhívta figyelmét arra a jelenlévőknek és a szövetségnek, hogy a magyar és a labdarúgó szó szerepel a mozaik szóban, tehát hogy ezzel kéne leginkább foglalkozni. Nagyjából 42 peres ügy zajlik, ahogy említette, és a Csongó is említette, bármelyik nap elindíthatják a felszámolást, úgyhogy ezek azok a dolgok, amelyek jelen pillanatban negatív hatásként érik. On the bright side, our relationship with UTE has massively improved. We get a lot of moral support from Wintermantel, Jolt, Újpest polgármester, and sports. We're still in the cup, which could be a future for us. We still have a couple of players that need to come to the squad that we signed that are not ready to play yet, so it could be a lot better. We are in a football-friendly nation, not to be underestimated. We are in a good country for football at the moment. And Újpest FC is a very important club, as you can see yourself. Ami viszont pozitív, az az, hogy az UT-vel a kapcsolat az elmúlt 2 évben nagyot javult. Nagyon pozitív, hogy nagyon sok támogatást kaptunk a helyi önkormányzattól és Újpest polgármesterétől, Wintermantel Zsolt úrtól.
Ami a csapatot illeti, még állunk, jelen pillanatban jól állunk a Magyar Kupában. Vannak még olyan játékosok, akik még különböző okok miatt nem tudtak pályára lépni, és hát egyáltalán nem elhanyagolható az a két tény, hogy egy nagyon labdarúgás barát országban vagyunk, ezt nagyon jól tudja, valamint azt is, hogy milyen fontos és nagy tradíciókkal rendelkező klub az Újpest, de hát ezt akkor is láthatjátok ti is, hogy mennyien itt vagyunk majd. So, if we want to actually get somewhere, what we need, I think, to begin with a full stadium. We're a football club. Football is football, football is entertainment, it's emotion. We need more people. Organizing a game here costs money. Every game, again, there is more costs in organizing it with rental of the stadium, with security, than we can get from selling the tickets. So it's not so good if this is your core product. We need support from you, from everybody, actually, from the people. We really need support from the federation. In many countries there is something like a pro league with independent people, non-club related professionals who decide on the highest level of football. They have nothing to do with amateurs, they don't want to be involved in second division, they only work with top teams, because in the end it's very good to get your children in a football club, to have them do sports, to have friends, to have fun. In the end, football, what matters is first division, world championship, Champions League. That is what counts. If you want to get your people off the street, and you want to get your young boys off the street into a stadium, you have to put them in a stadium, you have to give them infrastructure, you have to give them the medical treatment they deserve. We don't feel supported by the federation in this. I'm quite sure I'm not the only one. We need our partners. Maybe translation first? Tehát mire van szükség az Újpest FC-nek? Egy teli stadionra, amiért természetesen sokkal jobb teljesítmény kell a pályán a csapattól. Szükség van a média támogatására, valamint amit említett, tehát valójában mindenkinek a támogatására. Több támogatásra a labdarúgó szövetségtől, itt egyébként megemlítette, hogy több országban a profiligákkal egy külön szervezet foglalkozik, amely nem foglalkozik az amatőr labdarúgással, az utánpótlás labdarúgással, hanem olyan független emberekből áll, akik kizárólag a profi labdarúgással foglalkoznak, mert ahogy említette, természetesen az a cél, hogy ki legyenek a stadionban a szurkolók, hogy minél több gyerek focizzon, és ami ehhez igazán számít, az minden országban az első osztály, a profiliga, a bajnokok ligája és a világbajnokság. We need our partners. We only have a few. We cherish them, but we would like to have some more partners. They have a lot of fun during the games and after the game, so we need justice to prevail, which doesn't seem very easy, but at a certain point we are right, and it's all there, and somebody has to look at it and take a common sense and say, yes, you are. There needs to be more positive energy. We are fighting here for 2.5 years with lawsuits, with lawyers, with people. Nothing is good, the performance is not well, but how can you ask the players to perform if there's no supporters? We lose so much energy in all this mess that basically Újpest needs the bright future it deserves. It's a big traditional club. It's important to the country. It's important to European football. That's what it deserves. Folytatva a felsorolás, szükség van a partnereinkre, akik vannak, őket nagy becsben tartjuk, és
bízunk benne, hogy ők is elégedettek a támogatással és jól érzik magukat ebben az együttműködésben, de szeretnénk természetesen, ha minél több partnerünk lenne, szeretnénk, hogyha az igazság érvényesülne a jövőben, szeretne több pozitív energiát, ahogyan ezt kifejtette az elmúlt 2,5 évben, egyszerűen annyi energia ment el peres ügyek, ilyen nem mesélte csongot, ügyvédekre, stb., hogy igazából a labdarúgás kicsit a háttérben marad, már pedig az lenne a lényeg, és a csapatnak is természetesen szüksége van a támogatásra, a labdarúgók is akkor tudnak igazán jól teljesíteni, hogyha mögöttük áll mindenki és minél nagyobb számban. Ahogy említette, szüksége van ennek a klubnak arra a jövőre, ami őt megilleti, mert az Újpest FC nem csak Magyarországon, hanem az európai labdarúgás térképén is egy nagyon fontos tényező, és ennek így is kell maradnia. So we come to the conclusion. You're done. We come to the conclusion where probably you all came for. When we came to Hungary, instead of hello, welcome to this country, how can we help, if we can assist you, if there's something we can do, let us know, here's my phone number. No. Suspicion, what are they coming to do here? Why did they buy our traditional club? What is their intention? Judging us from day one. Everybody. We come here, we show our goodwill, we invest a lot of money. We did a lot of work. We try to prove that we are here with good intention. We know that we come to your country. We know that we have to adapt to your way of working, to your... but with all respect, criminals get better treatment. What I saw... So on Wednesday, when we called this meeting, we were out. Sog it. Forget it. We don't need this. If we put this energy somewhere where they do want us, this money, we play Champions League. Fingers in the nose. In the last 48 hours, since we called the meeting, we get a lot of positive messages. There's a lot of people who care. And they try to convince us that we have a place in this country. Nagyon személyesre fordult itt most a vége ennek a sajtótájékoztatónak. Azt mondta, hogy amikor idejöttek, és attól az első naptól kezdve, amióta ők itt vannak, támadásokkal találkoznak. Mindenki megkérdőjelezte az ő jó szándékukat. Sokan felvetették, hogy miért akarnak ők idejönni, biztos csak ingatlan bizniszt akarnak itt csinálni, biztos csak egy fiókcsapatot akarnak itt csinálni. Ez neki nagyon-nagyon fáj, nagyon sok pénzt tesz bele, és ezt látnia kell mindenkinek, és tudnia kell mindenkinek, hogy ez a saját pénze. Tehát amit ebbe a klubba beletett, ez a több milliárd forint, ez az ő saját pénze, amiből eddig semmit nem látott viszont. Ennek eredményeképp, és azt is elmondta egyébként, hogy ugye nagyon zavarja őt, hogy 2,5 éve megy a nyomozás, nem találja meg az igazát, ő bizonyos benne, hogy neki igaza van, nem kapott nagyon segítséget sehol, és a múlt szerdán arra az elhatározásra jutott, hogy abba hagyja, tehát elhagyja Magyarországot, és nem csinálja tovább. Most szerdán, it was this Wednesday, most szerdán, 2 nappal ezelőtt
és ezért hívta össze ezt a sajtótájékoztatót, hogy bejelentse, hogy ő elmegy. Viszont az elmúlt 2 napban rengeteg pozitív visszajelzést kapott, és az is elmondható, hogy ezek nem csak szavak voltak, hanem igen komoly támogatásra is kapott ígéreteket. És akkor itt könnyezte el magát, itt állunk most, és én sem tudom, hogy mi fog következni. Obviously, the situation is not new. We've been fighting this. We had this opportunity to have a fresh start, and we pulled up. We're gonna have a fresh start. We had a lot of work, even after the decision was made. But if you're every day, a judge can decide, that's it. You know, all the work you did is gonna be gone, all the money. And then in the end, we follow all the rules and the regulations created, we follow all the laws, we pay our taxes, we paid all of the suppliers, we presented all of these documents, we got a license from the licensing committee from MLS, we fulfilled all of their additional requests, additional paperwork, additional procedures, additional they kept on going. We provided everything within 24 hours. I personally guaranteed the next 3 years financially, back to back. Idiot. After this, we need more papers. There is no common sense. All that needs to do is that the law is there, we follow it, everybody should follow it. From day one we saw it's not the case. You make a decision, you follow your decision. You have rules and regulations, you follow your rules and regulations. We have to. We did everything. And still, today, a judge can decide, it's over. Azt mondta, hogy nagyon nehéz úgy élni, és úgy komoly összeg befektetéséről dönteni, amikor minden nap úgy telik el, hogy bármikor elrendelhetik az Újpest FC Kft. Felszámolását. Ez igaz, tehát ezt jogilag meg tudom erősíteni, hogy erre nincs szabály. A másodfokú fővárosi ítélőtábla előtt van a Broncs úr által kezdeményezett felszámolásnak az ügye, amiben akár, és ez tényleg így van, akár hétfőn megállapíthatják jogerősen az Újpest FC Kft. Fizetésképtelenségét. Ez azt jelenti egyébként a sporttörvény és az MLS szabályzatai alapján, hogy abban a pillanatban az Újpest FC Kft. Elveszti az indulási jogot, elveszti a licenszét, és nyilvánvalóan a játékosok felmondhatják a szerződésüket, és szabadon igazolhatóvá válnak. Itt elterjedtek olyan írások, hogy itt az MB3, nem MB3-ról van szó, hanem Blast 4-ről van szó, tehát abban a pillanatban az Újpest FC Kft. Legközelebb a Blast 4-ba indulhatnak. A megoldás egyébként megvan, és ez, amit sérelmezett a tulajdonos úr, hogy a törvény, a sporttörvény lehetővé teszi az indulási jog átruházását. Ezt 2 feltételhez köti, egyrészt nem lehet lejárt köztartozása, a lejárton van a hangsúly, illetve az MLS-nek ehhez hozzá kell járulnia. Az MLS előzetesen ehhez hozzájárult, az új Kft., ami egyébként az UT-nak a közreműködésével létesült, az MLS lelicenszelte, tehát elvileg minden lehetőség megvan arra, minden törvényi lehetőség adott arra, hogy a holnapi naptól kezdve egy új gazdasági társaság keretében folytassa a bajnokságot évközben, tehát bajnokság közben az Újpest FC. Többek között elmondta azt is, hogy többek között 3 évig az új Kft. Vonatkozásában a saját személyes vagyonával vállalt felelősséget minden olyan tartozás megfizetésére, ami az ő tulajdonlása alatt keletkezett.
Az MLS azonban, és ez látszik egyébként a közleményeikből is, még további garanciát kér tőle, én egész pontosan elmondom, ez a garancia ez arra a tartozásra vonatkozik, ami egyébként nem lejárt, tehát a törvény ezt nem teszi kötelezővé, és ez pedig azon a határozaton alapszik, ami a sajtóban egyébként tegnap megjelent, ez a bizonyos naphatározat. Ez a naphatározat, ez 200 millió forintról szól, és úgy jön össze egy 550 milliós összeg, hogy 200 millió az adótartozás, és további 350 millió a bírság és a késedelmi kamat. A tulajdonos úr most azt mondta, hogy ha az MLS betartaná a szabályokat, és követné a sporttörvénynek az előírásait, akkor az ő véleménye szerint ezt az indulási jog átruházást már jóvá kellett volna hagynia, erre egyébként lett volna lehetősége. Itt akadtunk el, és még mindig nem hallottuk a döntést. It's not what I said, but It's a little bit more. yeah, I was going to say it a little bit more now. It is not, and I would like to put it. It's not because we have to pay the NAV fine that Tolnai deserved with his criminal activity. We've lost enough money already. There is no soil. We don't feel soil for growing. Ez a naphatározat, hát itt ő név szerint megnevezte, én inkább úgy fogalmaznék, hogy ugye látszik belőle, hogy bűncselekmények útján keletkezett adó hátralékról szól, és azt mondta most a tulajdonos úr, hogy amennyiben azt várják el tőle, hogy bűncselekmények útján keletkezett bizonyos károkat, adótartozásokat akár megfizessen, úgy nyilvánvalóan az Újpest FC-nek nincs lehetősége arra, hogy növekedjen. Nincs lehetősége arra, hogy ő, amit vállalt, azt teljesítse. I will say what I was going to say before I got the call. Even if we don't get this piece of paper today that will grant us a clean and fresh start for which we fought for all this time, if Fradi says they need us, they want us, everybody says they want us, they need us, a lot of people, not everybody, a lot of people. We said that we were gonna go on, and we're gonna grab this, and even if we don't have the paper. The paper means, you know, the MLS decision? Yeah. Rengeteg ember, tehát azt, ugye ő ezt akkor írta még, amikor nem kapta meg a mai telefonhívást. Mindenki azt mondta neki, hogy szükség van rájuk, hiszen én azt gondolom, hogy nehéz most olyan befektetőt találni, aki ennyi pénzt saját magánvagyonából hajlandó erre áldozni. Rengeteg telefonhívást és e-mailt kapott, hogy szükség van arra, hogy itt maradjon. I can't. They said that we will have a look if you produce these and these and these papers more. We will maybe convene a board next Thursday and maybe discuss your case. I couldn't say I want to move on because I'm not granted. I'm not worthy. They don't see the necessity. They don't see that it's imminent. It could have been today. What if today we're bankrupt? We can't play tomorrow. What about tomorrow's game? They have no sense of urgency. Basically what we've been running up against all of the time. May I mention that the call means on Thursday it will be a decision? Will there be? But the phone call, may I mention that you get a phone call and they promised you something? I got a phone call before I came and they said yes, and if you produce this and this and this and then this and this and this will happen, we will consider to talk about your case on the next board meeting. Egész pontos. Azért kérdeztem rá, hogy nagyon pontos szeretnék lenni, tehát azt a telefonhívás, amit most kapott az MLS-ből, az nem pozitív volt, hanem egy ígéret arra, hogyha még pár dokumentumot elkészít, még pár lépést ő megtesz,
akkor elképzelhető, hogy a jövő hét csütörtökön az elnökségi ülésen jóváhagyják az indulási jog átruházását, de nem kapott rá biztos választ, nem kapott rá garanciát. And today, what I do know is that the judge in the Blanchard case, that he probably appointed someone that will come, I guess, from Monday to supervise that we don't do something funny here. And as from then, I don't let other people decide what I do with my money. I will pay all salaries today. And after that, it's over for me. I don't want to pay more money to this company. However, I will not be the one to pull the plug. I cannot let them win from all the people that did help. It's not going to be my decision. It's a great club. However, it's not mine anymore. On Monday, this guy will come. I don't know what. When MLS would consider us worthy to convene the board and make a decision, maybe we can move on. But after, so I guess we're at where we were before we came. We don't know. We have nothing to say. We can do what we want. Some people who care shit about football make decisions that ugye most, ami a hírekben is elhangzott, a másodfokon folyamatban levő egyik felszámolási eljárásban ideiglenes vagyonfelügyelő kirendelését kérték. Az ideiglenes vagyonfelügyelő kirendelésére ma dönt a bíróság. Az ideiglenes vagyonfelügyelő az jogosult ellenőrizni a klub összes kiadását. Azt mondta, hogy ha ez megtörténik, akkor ő a mai napig kifizeti a béreket, és több pénzt nem fog átutalni az Újpest FC Kft. Számlájára, ami egyébként jelenleg is úgy működik, hogy annyi pénze van az Újpest FC Kft.-nek, amit ő a személyes vagyonából átutal ide. Utána elmondta azt is, hogy azért nem szeretné, tehát nagyon sok ember bízik benne, az, hogy egyáltalán idáig eljutottunk, rengeteg embernek a munkája van benne, és nem szeretné ezeket az embereket cserben hagyni, de még mindig nem mondta el a végleges döntését. I would like to thank a couple of people, the supporters who supported us, who did come to support us in this difficult time. Újpest polgármester úr, Wintermantel Zsolt, for the huge amount of work he did for us. He really was there for us. He really tried to make something. Őz István, for his patience. I was a difficult child. And his help in all this, because he was very helpful. Vajnoc Vilmos, for his assistance. He really tried to help the club as well. From MLS, a couple of people, Gudra Tamas and Remeni Gergely, because we caused them a lot of additional work, and they really helped. Sjardo Peter, for his friendship and his help. The current player squad that do care for Wednesday difficult victory in difficult times. Also Minister Elnök Orbán Viktor for his passion for football and making this fresh start possible. Maybe giving a future, because it will be him who says, here is your chance. Unfortunately, it's not his decision to say, you have it. Our partners that were there to help us. And then the staff, I see a couple. It was not always easy. And my wife, for all the trouble I caused. Megköszönte mindenkinek, aki mellette áll a nehéz időkben,
Újpest polgármester Wintermantel, Őze István útelnök, Vályi Nagy Vilmos államtitkár úr, Budra Tamás, Reményi Gergely, rengeteget segítettek az MLS-ben, Szijjártó Péter, szintén államtitkár úr, megköszönt a játékosoknak, hogy ebben a nehéz időben is úgy játszottak, ahogy játszottak. Erről sajnos sajtóban kevés szó esett. Megköszönte Orbán Viktor miniszterelnök úrnak a szenvedélyét és a segíteni akarását. Az összes partnernek, együttműködő partnernek, megköszönt az Újpest FC Kft. Összes munkavállalójának, és megköszönt a feleségének is. And the lawyers for stretching it this long. Thanks. Questions? Kérdés? So that's it now? Means It means we are not liquidated. I will not pull the plug. I cannot pull the plug. However, today's payment, if I have a fresh start, I will have a fresh start. I cannot say. It's not up to me clearly. Azt mondta, hogy ő az Újpest FC Kft-ben befejezi a működést. Nyilván ő nem fogja kihúzni a dugót, így fogalmazott. Tehát azt mondta, hogy ameddig a felszámolás el nem kezdődik, addig fog működni az Újpest FC Kft. Ő nem hajlandó ezeket megfizetni. Amennyiben az MLS pedig úgy dönt, hogy hozzájárul az új, tehát a törvény adta lehetőséggel élve hozzájárul az új Kft. Indulási jogának az átruházásához, abban az esetben ő tud maradni, mert azt el tudja képzelni, hogy tiszta lappal akkor tovább folytatja a magyar futballban. tehát akkor még a lehetőség nyitva. Ugye? So the opportunity for the new Kft. It's still there. If tomorrow judged or today. Abban az esetben, hogyha a felszámolás előbb nem kerül elrendelésre, illetve hogyha az MLS hozzájárul ehhez. Sok mindent elmondott most a tulajdonos úr. Az egyik, ami kimondja, hogy az utolsó feltétel, amit az MLS tőle elvár, még tegnap este is jött ki közlemény, azt hiszem az MLS-től, hogy a döntés nem a mi kezünkben, hanem a tulajdonos kezében. Ez konkrétan kimondva azt jelentette, fizesse meg ezt az 500 milliós adótartozást. 550 million net debt, because everyone is asking it. No. And again, it's not about the amount that needs paying. It's about the fact, one, we know where it comes from. Second, there is no need. The law is very clear. The law says there should not be overdue debts. There isn't. They're not due. They will be due. Az MLS azt a feltételt szabta, és tegnap is azt a garanciát kérte, hogy erre az 550 millió forintos adótartozásra vállaljon garanciát, kifejezetten kijelentette, hogy nem fogja ezt megfizetni, és nem azért, mert nem állna rendelkezésére ez az összeg, hanem azért, mert azt gondolja, hogy aki bűncselekményt követel, azt ő nem szeretné utána megfizetni. Erről nem volt tudomása, ezt az előző tulajdonosnak kéne a szerződés alapján megfizetni, és ezt nem tette meg, már felszólította erre. Hozzátette még, hogy az MLS-nek ez nem szabadna, hogy feltétel legyen, hiszen a sporttörvény egyértelműen fogalmaz, úgy fogalmaz, hogy lejárt adótartozással nem lehet az indulási jogot átruházni. Ez hangsúlyozottan, ez nem egy lejárt adótartozás, ez 2014. szeptemberében válik, ha egyáltalán válik esedékessé. Még hadd kérdezzek még egyet, szintén itt a múltbeli szerepvállással kellett maga nyilatkoztatson a Nemzeti Sport szombati számában, hogy a tulajdonos úrnak 2012-ben 1,8, 2013-ban 2 milliárd forint vesztesége volt. Ugye azóta, tehát volt ott 11-es időszak is, volt 14, vagy van 14-es időszak is, ő a végösszeget mekkorára teszi veszteségként. How many loss did you suffer? Én úgy számolom, hogy ezek 4 milliárd Because he's counting with his 4 billions of forints.
It's about, yeah. Azt mondja, hogy nagyjából 4 milliárd forint, amióta ő itt szerepet vállal, nagyjából 4 milliárd forint vesztesége keletkezett ez a saját pénzéből. Igen, gondolom másnál 4 millió forint veszteség és völgybe döngölni, azt nem 4 milliárd. Lát-e arra reményt, hogy ebből a 4 milliárd forintból bármi visszatérül neki? Did you see any chance that you come back with, you can get back your money? No. Semmi esélyt nem lát rá most jelen pillanatban, hogy ez visszatérüljön neki. Én azt szeretném kérdezni, hogy mi is így nagy nehezen próbáljuk a szálakat kidolgozni, ez egy nagyon szövevényes történet, és online is az mindenképpen egy leegyszerűsített dolog, miattunk is, mert hogy nem értjük annyira az üzleti részt, mit tud mondani a szurkolóknak, mit tud üzenni nekik, hogy egyáltalán mibe kapaszkodhatnak. Tehát egészen leegyszerűsítve, mire számít. It's a really difficult story for us in telling in the media, but if you want to make it very clear and only with just a few words for the supporters, so what you're saying to the supporters directly? I mean, will Budapest exist? I mean, that's, I think that's the, will not exist. Or I wouldn't know. It's not my level of decision, I think. If I tomorrow, we've had a couple of deadlines, and the problem is that if they say, okay, Roderick, we can make it, but you need to be at 100. And then when we're at 100, they say, but after this, we also need this and this and this. And after, but sorry, we need also this and this and this and this. And if tomorrow I pay, then probably there will be something new. And that is the base of the problem, that there is nothing is tangible. There is just some people who are doing stuff, and I don't know why, and it's damaging the club. But I couldn't tell them, will we get the license? If tomorrow somebody says, yes, I do, and they have everything backing them up that they're taking the perfectly legal decision. And if they don't want to do it, then I understand. And then I understand that in this competition, even if I would get it, what would I do? If I have these people are doing like this now, why would I still want to be in this? That's Wednesday. For me, it was because Wednesday they asked different things, and then if it's never good, it's never going to be good, and that's the feeling that we decided that if it's never going to be good, what are we doing here? If they don't want us, here. Obviously, after Wednesday, other people came and they say, but we do want you here. Please stay, please help us, because if you let the bad guys win, we're going to be the problem. It's our club going down. And they also have a point. And there is a fight at a certain level, which is not me. It's not me. I cannot do more. Whatever I do, it will never be good enough. So some people have to decide what it shall be. And as long as they don't decide, azt mondta, hogy a döntés nem az ő kezében van. Többször előfordult, hogy az MLS támasztott feltételeket, azokat ő teljesítette, és akkor megint újakat támasztottak, megint újakat, és megint újakat, és azt mondta, hogy ez az a pont. Tehát szerdán már egyébként ő azt mondta, hogy akkor elmegy az országból, most akkor annyit mondott, hogy ő nem hajlandó többet tenni, a döntés nem az ő kezében van, nagyon világosan kifejezte, hogy ezt az adótartozásért ő nem kíván felelősséget vállalni, tulajdonképpen nem rajta múlik. Elmondta, hogy amíg ez a Kft. Addig finanszírozza, ha nem él, elrendelik a felszámolást, ami akár hétfő is lehet, akkor nincs tovább. Az van a kérdésem, akár tulajdonosunknak, akár hozzá, hogy amennyiben mégis megkapja a lehetőséget ez az új cég, hogy visszalappal induljon, akkor a jelenleg fennálló tartozást viszont ki és honnan tudja behajtani, vagy ez akkor eltűnik? A jelen fennálló tartozás alatt fontosan mit? Hát például ez az 550 millió, illetve mindaz a tartozás, amit még a korábbi klubvezetés halmozott fel, azt akkor jogilag ki tudják behajtani. What will happen with the debts existing right now? The question. I don't know. With all respect, I don't think the company will exist when the debts will be due.
For sure the company will not exist anymore because the liquidation court catched up. Ő azt gondolja, hogy amikor például az adótartozás esedékessé válik, akkor már nem fog létezni az Újpest FC Kft. Tehát addigra meg fog szűnni. Egyébként is az Újpest FC Kft. Jelen pillanatban a Roderick pénzéből működik. Tehát, hogyha ő azt mondja, hogy ezt nem fogja kifizetni, mert ezek bűncselekményből származnak, akkor ezek nem lesznek kifizetve. Hogyha felszámolás alá kerül, tehát ha megszűnik az Újpest, fogalmazzunk így, ezek akkor se lesznek kifizetve. Hiszen, és ezt tudnia kell mindenkinek, az Újpest FC Kft.-nek ugye vagyona nincsen, tényleg abból él, amit ad, a játékosok pedig a felszámolás alá kerülés pillanatában szabad státuszúak lesznek. I think there's two ways of looking at this situation, and again that reflects the base of the problem. The one way you look at it is that you say, okay, here is a debt. I don't care who created this. You have to pay for it. We will make you go bankrupt because you have to pay for it. If I go bankrupt, it's not going to be paid. There is nothing. Every month I put a lot of money to pay all the salaries, to pay for all the costs. So the other way, if you would be more, let's say, business mind, you would say, okay, he's here now. In the last 2 years, he paid more taxes than the 15 years before. If we have him for 1 more year, he will pay this, no problem. We were planning to hire a lot of people, or we were planning to hire so more taxes. We paid 800 euros taxes, direct taxes, that is, I give to all of the different, in 2 years. Most egész pontosan megválaszolt. Azt mondja, hogy ő látja, hogy ugye, ha nem kap az MLS-től támogatást, és marad ez a jelenlegi helyzet, akkor az Újpest FC Kft-t felszámolják, és semmi nem lesz megfizetve. Ő mondja, mert jelen pillanatban sincs pénze a Kft-nek, abból él, tehát minden hónapban ő belenyúl a zsebébe, és kifizeti a játékosokat, a munkavállalókat, a rendőrség, mindent. Tehát ezt nem lehet behajtani rajta semmiképp sem. És ezért sem érti, hogy miért ragaszkodnak ennyire hozzá. Tehát ez az egyik opció. A másik opció, amit elmondott, hogy az is nagyon fáj neki, hogy visszatekintve, tehát megnézve a mérlegeket, az elmúlt 2 évben több adót fizetett az Újpest FC Kft., mint az elmúlt 15 év, az azt megelőző 15 évben. Tehát azért látható, hogy ő nem adóelkerülő, még több, tehát, hogyha nem erre menne a pénze, akkor azt mondta, hogy akár ide olyan játékosokat is tudna hozni, akár még bővíteni is a klubot, nyilvánvalóan ez visszatérülne. Ez egy gazdasági döntés, ő nem látja, hogy miért nem járult már rég hozzá ez az MLS. Bocsánat, tőled, mint jogi szakembertől kérdezem, akkor most nem konkrétan az Újpest példáján, hanem úgy általában. Tehát van több olyan futballklub is, aki még nem lejárt, de tartozással küzdik. Tehát, hogyha most megadja az MLS, és tegyük hozzá, hogy jelen pillanatban valószínűleg mindazt akarjuk, hogy megadja az MLS az engedélyt. De hogyha megadja az Újpestnek, akkor ilyen alapon több klubvezető is kalkulálhat majd azzal, hogy van lejárt, vagy még nem lejárt tartozásunk, bezárjuk ezt a céget és nyitunk egy tiszta lapot. Ez szerinted jogászként előfordulhat? Is this can happen to the other clubs also with the debts? This situation, because then they make it like a procedure, then they can say, oh, if Újpest does, we does it also. Yes. Shall I? Yeah, of course you. And I shall reply. No, it cannot happen because there is a lot of. I think that the law was created for the very exceptional case that, for example, this would be. But before you get to this phase, there is a lot of other phases. For one, you can't have due debts. Secondly, the MLS does actually have to approve. It's in the process. You have to complete a full license procedure with the 2 companies. So we had to complete a license procedure with the previous company, and we had to complete a license procedure so everything was very thoroughly checked by the people like Tamás Gudra and Remeni, that we do not leave corpses behind. That we did present our accounts payable, that it's clean. We have no outside this. There is nothing. There is nobody. All of everybody was paid. The stadium rent was paid. The only what is remaining is the cases that we have in court. That is fake invoices, and basically this NAF claim. That's the only thing that's in there, and that's why. So they do check.
if it's possible. Also, there is a permission that was granted by all of the NB1 teams. They had to approve all of them. Ugyanezt válaszolt, nagyon helyesen válaszolt, ugyanazt mondtam, amit én mondtam volna. Ez egy nagyon kivételes eset. Tehát a törvény már eleve ugye csak azt mondja, hogy az anyaegyesületre lehet átruházni az indulási jogot, abban az esetben, hogyha az anyaegyesület jogán került be. Ugye ez az egyik. A másik, hogy nem lehet lejárt adótartozás, tehát itt föl sem merülhet, hogy lejárt tartozások alól kibújjon a cég. A harmadik az MLS hozzájárulás. Tehát azt tudni kell, azt nem tudom, hogy itt mindenki tudja, hogy az MLS nem csak az új céget licenszelte le, hanem lelicenszelte a régit, az Újpest FC Kft-t megint. Tehát átvizsgálta az összes dokumentumot, és ez alapján jutottunk most oda, hogy az MLS azt mondta, nincs tartozás, tehát ezt ki kell jelenteni, az offshore cégeken kívül, ezeken a vitatható, amik egyébként végig mondott, ezeken kívül nincs tartozása, nincs a játékosok felé, nincs a beszállítók felé, nincs tartozás az Újpest FC Kft-nek. Az összes NB1-es klubnak a hozzájárulását megkérték. Ezt sem tudom, hogy éget generáljon, és az Újpest FC Kft. Körül akár botrányt generáljon. Felajánlotta a Rutka úrnak, hogy ha ezt visszavonja, akkor ő nem fog további lépéseket tenni, de mivel ez nem történt meg, és mivel itt felszámolási eljárás is indult, azt mondta, hogy kénytelen volt feljelentést tenni. Egyébként ez az ügy a rendőrségen van, szintén feljelentés formájában, büntető eljárás van folyamatban. Én azt gondolom jogászként is, hogy ugye a törvény ez nem írja elő, hiszen nem egy lejárt tartozás. Ez az MLS a jelenlegi álláspontja. Elképzelhető, hogy ez változik, nem tudom. Jó, köszönöm szépen. Most egyet hadd kérdezzek itt, amikor a telefonbeszélgetésről szó volt, ő azt mondta, hogy tegyen ígéretet, mármint pont a hívófél az MLS-ből, hogy bizonyos dokumentumokat is becsatol és pár lépést még megtesz. A kérdés az az, hogy csak az 500 millióról van szó, vagy másról is, kivel beszél, és hogy milyen felhatalmazás alapján mondta ezt, és van erről dokumentum, mert ugye Duchatelet úr kritizált az MLS-t amiatt, hogy kért valamit, aztán teljesítette, és legközelebb megint valami ilyet. Tehát milyen garanciát kapott erre attól a bizonyos illetőtől, akivel beszélt, hogy ez elegendő lesz? At the beginning that it was a phone call, that he said that they need some extra documents, and perhaps it will be on Thursday, it will be a positive decision. Did you? Who told this to you? Isn't it official MLS argument, official MLS statement, or? I don't. If it's official, they will probably publish it. But that's what they said to me, that this is their point of view at the moment. Is it only the NAV? He asked also. Only the NAV. Only the NAV debt. It is regarding the NAV debt. Yes. Igen, azt mondja, hogy már csak a NAV hátralékról van szó. Nyilván, ha official, tehát hogyha hivatalos lesz, akkor ezt meg fogja találni mindenki az MLS honlapján. Tehát ez egy személyes közlés volt számára. Itt most én azt gondolom, azt lehet látni, mindenki összefogott az Újpestért. Can I just add to because I gave up on Wednesday to try to convince MLS. I'm sorry? Do you believe to MLS? Do you believe it? What they say on the phone? It will be enough? No, it's always something. So I gave up on Wednesday to try to convince them, because in my opinion they raised the ladder already 4 times, and there will only be next time. In this case, it's Mr. Wintermantel who really tries to get a good solution, and he says maybe I have a breakthrough, maybe we can make it work. He doesn't want to give up, he's fighting, and maybe he found the solution, but I stopped trying to find, because I know it's never going to be good enough. Azt mondta, hogy ő már felhagyott egyébként a meggyőzéssel, az ő részéről befejezett ez az MLS-szel való akár bármilyen vitatkozás, ez most már rajta kívül álló, tehát hogyha most a Wintermantel polgármester úr volt egyébként személyesen megbeszélésen, azt hiszem talán a Váj úr is vele volt, tehát hogyha itt most van egy külső segítség, akkor azt mondja, hogy csinálja tovább, ő nem fog többet tenni ezért, és nem tud többet, mert ő úgy érzi, hogy ha most tenne megint, akkor megint lenne egy kérés. És egyébként már csak kizárólag ezzel a NAV üggyel kapcsolatos az MLS-nek a követelése. Ambrus Vilmos vagyok a VS.hu-tól. Tudjuk, hogy elnök úr a
héten beszélt a játékosokkal, de azóta a csapat egy kvázi sikert ért el a kupában, és bőven van még esélye. Erről a döntéséről beszélte már a csapatvezetéssel és a játékosokkal, de mit fog majd nekik mondani? This decision, because they know that you already talked with the players and others. On this decision, what will you say to the players before the Sunday match? They know. Hát tudják meg. They know from here right now because they here. They know from here right now. Ők is most tudták meg. Itt vannak a játékosok. Én is most tudtam meg. Szerintem még a kollégák is most there was the decision I read. That's what I was gonna say until the phone call. That whatever we will see. But after this, there isn't. So we will see. We will see. Azt mondja, ő se tudja, ennyit tudott tenni az Újpestért, most már nem az ő kezében van, tehát ő nem fog több garanciát adni. Ha sikerült, tehát ha az MLS hozzájárul, egyébként jogilag hozzáteszem én, hogy minden készen van, tehát az új cég készen áll arra, hogy folytassa a bajnokságot, az Újpest FC ugye, játékindulási jogával, ez az MLS döntésén múlik most már csak. Ő nem fog többet. Kérem